Kedves édesanyák, szeretettel köszöntünk itt benneteket. Én a Lélek-Életkör Egyesület egyik képviselőjeként vagyok most itt, és csak szeretnénk nektek egy nagy vonalakban elmondani, hogy mire számíthatok a szülésre készülés felkészítőnk során. Egy 6 alkalmas, komplex szülésfelkészítőt álmodtunk meg nektek, melynek az a célja számunkra, hogy minél inkább felkészítsünk titeket arra is, hogy a várandóság alatt mik történnek, milyen lelki és fizikai változások történnek, hogy a vajúdás és a szülés során milyen lelki-fizikai dolgok történnek, mik hatnak a folyamatokra, és hogy a szülés utáni gyermekágyas időszakra, a kisbabával való kapcsolódásra, a nagycsaláddal való kommunikációra, ezekre mind szeretnénk nektek támpontokat adni és segítséget adni. A felkészítőink 2 hetente szombatonként vannak, az Ablak a Bablak kávézó és vegán étteremben Veszprémben, reggel 9-től délután 3-ig egy órás ebédszünettel megszakítva. És most itt láthattok 2 előadót a mostani etapból, akik majd egy picit beszélni fognak arról, hogy ők kicsodák, micsodák, és hogy miről fognak majd beszélni a saját alkalmaikon. Még annyit elmondanék, hogy ennek a 6 alkalmas kurzusnak az ára, hogyha valaki egyben megveszi, a 120 000 forint, és ez egy zárt Facebook csoporttagságot is jelent, és ahol a Facebook csoportban lehet kérdezni még pluszban az előadóktól, és lehet beszélgetni ott egymással. Ha valaki egyes alkalmakra szeretne eljönni, azt is megteheti, annak 25 000 forint per alkalom az ára. És ebben az árban az anya és egy társa van benne, tehát elhozhatja magával az édesanyja, vagy az apát, vagy akit ő szeretne majd vinni magával a szülésre. És akkor most, Gabi, kérlek, mutatkozz be. Sziasztok, én Geréni Gál Gabriella vagyok, dúla, master és szülésfelkészítő is egyben. A mostani léges szülésfelkészítőnek az első alkalmán Heintóth Kittivel segítünk titeket. Ő délelőtt a babával való kapcsolódás és az anya-baba kapcsolatokról fog nektek egy kis ízelítőt adni, és ebben tudtok vele elmélyülni. Délután pedig szülési terv, vagy szülési preferencialistát fogtok velem együtt elkészíteni, egyénre szabva, és hát ezzel az a célom, hogy egyrészt meglássátok a saját igényeiteket, illetve a jelen Magyarországon elérhető szülési lehetőségekről tájékoztassalak titeket, és megtaláljátok a saját utatokat. Ez a délutáni alkalom, tehát segít nektek azokban a kérdésekben, amik lehet, hogy még fel sem merültek bennetek. Néha meg szokták kérdezni a kismamákat, hogy na, van-e kérdésed, és akkor mindig mondja az ember, hogy hát nagyon nincsen. Aztán szülés után persze sokan visszajeleznek arról, hogy ja, ezt meg kellett volna kérdezni. Úgyhogy én egy ilyen több oldalas kérdéssorral készülök, ami szépen végig haladva, onnantól kezdve, hogy vajúdás és a szülés folyamata, illetve utána majd a kórházi vagy otthonszülés esetén az otthoni napokban milyen kérdések is merülhetnek fel. És hát Áginak, ugye másik egyesületi tagnak és elnökünknek is az a mottója, hogy ha nincsenek lehetőségeid, akkor gyakorlatilag, ha csak egy van, akkor nincs választásod. Úgyhogy szeretnék ebben segíteni, hogy minél több lehetőséget lássatok, és minél több választ kapjatok, hogy megtaláljátok a saját utatokat. Köszi, Gabi. Én már kedvet is kaptam, hogy részt vegyek az alkalmadon.